Adunk érte 10 forintot. Akkor töltöttek ki Ha táncol, adunk érte. De figyeljen már, de ne neki mondja. Mi? Mindjárt. Hallja? Adunk Adunk pénzt, pénzt. azt táncoljon, meg énekeljen. Táncolni nem vállal. De akkor pénzt adunk, ha táncol. Adunk rázza magát, tudjuk így. Jó van az. Azért hangolod. Jó van az. Nem. Megfelelő hangolod. Na, hajrá, meg fizet. Kér. Csukjál, neked nincs olyan nagy magyar zenéje. Készülök. Nem áll. Nem kapok. Na, tessék el. Énekelek. De akkor táncoljon itt. De ha táncol, adunk ropit is. De hogy rötyögjek rá? Mindegy. Jaj, nem örökködsz már ki. A 5 forintért ezt leszek. Na, majd még kap. Ha táncol, kapni fog holnap is. Meg énekeljen. Megöjtem. Bármit, okot. Énekeljen. Gitározzon. Énekeljen. Nem ilyen vissza. Mivel gitárod? Kezében, mintha lenne vissza. Énekeljen, Edda. Na, Énekeljen már. akkor adja vissza a pénzt. Értem? Éjjel érkezel. Válasz, vagyok. De hangosan nem halljuk. De a Pesten. De ide mondja, ne annak a bokornak. Rokkot énekeljen már. Valami nagy rokkot a... Mi is a kör közepén állok, azt énekeljék, egyáltalán. Ez milyen? Hallja! Megdobom mindjárt. Énekeljen egyáltalán, Kér! közepén állok ott. Adok. Megdobja meg Tessék Ropi. el! Ropi? Nem nagyon. Hát mindent nem magának adom, mert mindent. Nem szeretem én akkor. Hát akkor mi? Nem baj az. Úgy Tamás. Vagy szóval. Jó, ott van. Megettem. Láthatatlan, napon sem látok. Istenem, csak fogalmat vissza. Ha egyszer odébb állok, Így jó? de félből majd hiány. Nagyon jó! Hú! Vám többé nem találkozom. Majd izé, Hangosan. háromszállási nyáron, majd felléptek. Majd Na. beszélek. Kopjuk, jó? Jó. De akkor táncoljon már is, ha már tud pénzt. Vissza kell, ha mondom én, és itt csinálom, győzni kell, és szakig mehetünk. Ének vagy oda álljon fel, azt aztán. Oda lépcsőre. Köszön ének, hiátok, Megszólal, fejétek. Halljátok a tovább. Sejnek kávó énekelve, ugye? Na, de ez kevés Jó. volt. Na, még pénzedög. Most egy szerint. Jó, sziasztok. Hello. Adok egy gyújtót. Hé, jó barát. Jó, az nagyon jó, az már kikjeim vannak. Adok egy 100 cigit, ha táncol. Tudom, meg mi. Adni fogok egy 100 cigit, ha oda kiáll és táncol. Itt van nálam, tessék, adok egy 100 cigit. Éget az egész. Jó, igaz, hogy De nem is lát senki. is fel. Kiáll, adok. Ez nagy lesz, megint az. Ott jó lesz. És táncoljon. Jó, és énekeljen is közben. Mi? Valamit. Rokkot! A kedvenc dalás. Bármi. Na. Hát most előbb. Jó, az. Táncoljon is. Brékelj. Rázzal segít. Na. Na! Na táncoljon már. Na, ez ne semmi. De ez nem táncolás. Csukunk mi nagy. Csuk már fel a telefonodat. Hány perc? Négy. Mindegy, valami zsigoló. Vá... Jó, jó.